Üdvözöllek a csatornámon! Továbbra is tart nálam a kovászmánia. Ezúttal a kedvenc csíkos kalácsom készítettem el kovászos verzióban. Hihetetlenül puha lett és isteni finom. Először összeállítottam a szükséges kovász mennyiséget. 50 g kovászt, 1 evőkanál mézet, 50 g vizet és 100 g lisztet alaposan összekevertem. Megjelöltem egy gumival, hogy lássam a növekedését, és meleg helyre tettem. Az a lényeg, hogy a kovász a duplájára nőjön. Hogy ehhez mennyi idő kell, függ a környezet hőmérsékletétől. A szükséges hozzávalók: 2 evőkanál kakaópor, 500 g liszt, 50 g vaj vagy margarin, egy pici só, 100 g cukor, 1 tojássárgája, 250 g tej és a gyönyörűen megnőtt kovász. A tojássárgáját, a cukrot és a tejet összekevertem. Majd belekavartam az összes édes kovászt. Utána beleszitáltam a lisztet. A szitálás során oxigén kerül a liszt szemcséi közé, ennek köszönhetően a belőle gyúrt tészták levegősebbek lesznek. Majd az egészet alaposan összegyúrtam. A végén adtam hozzá a sót és a vajat. Én kézzel szeretek dagasztani, de természetesen géppel is végezhető. Amikor a tészta összeállt, 2 részre osztottam. Az egyik részébe belegyúrtam 2 evőkanál kakaóport és 2 evőkanál tejet. Mindkét tésztadarabot beletettem egy vékonyan kiolajozott dobozba, és meleg helyen a duplájára kelesztettem. Ez beletelhet 5, 6 vagy akár 8 órába is, attól függően, hogy milyen hőmérsékletű közegben kelesztjük. Amikor megfelelő lett a tészta, a kakaós részt kinyújtottam vékonyra. A méret lényegében mindegy, csak ugyanakkora legyen majd a másik rész is. Én ezt egy szilikonlapon nyújtottam, mert azzal együtt majd könnyebb lesz ráhelyezni a másikra. Kinyújtottam a világos tésztarészt is. Rátettem a kakaósat, és együtt is nyújtottam még rajta egy kicsit.
Utána feltekertem, és sütőpapíros tepsire helyeztem. Letakartam, és kelesztettem 1,5-2 órán keresztül. A tetejét megkentem felvert tojással, és bemetszéseket ejtettem rajta. Majd behelyeztem a 200 fokra előmelegített sütőbe. Amint betettem, visszavettem a hőfokot 180 fokra, és 30-35 perc alatt készre sütöttem. Szépen megsült, és hihetetlenül puha lett. Remélem neked is tetszik, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. Köszönöm, ha lájkolod a videót, ha pedig a többi receptemre is kíváncsi vagy, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Örülök, hogy velem tartottál, legyen szép napod!